Jó estét kívánok Önöknek! Július 15-e van, már a naptári nyár felénél járunk, de a politikában nincs nyár közép. Úgyhogy izgalmas témáink vannak, és remek vendégek jöttek el ma este is, ismerjék meg őket. Itt van J. Németh Erzsébet, a DK főpolgármester helyettese. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Mellettem Vauer Krisztina, ügyvéd, és velünk szemben Márki-Zay Péter, Hódmezővásárhelyi polgármestere, ellenzéki miniszterelnök jelölt. Rögtön kezdjünk bele az első témába, hogy legyen, így sem lesz idő mindenről teljes alapossággal beszélgetni, de az első két téma a mai kormányinfóhoz kapcsolódik. Az első az az, hogy bizonyos munkakörökben kötelezővé tehetik a koronavírus elleni védőoltást. A részletek még nem ismertek, összefoglaltuk azt, amit eddig tudni lehet. Magyarország Európa egyik legbiztonságosabb országa járványügyi szempontból. Viszont a harmadik oltás kérdésében a 60 év felettiek és a 12-15 év közötti korosztály oltási hajlandóságának növelésével és a kötelező oltással kapcsolatban intézkedni kell. Ennek részleteit Orbán Viktor jelenti be pénteken. A miniszter azt mondta, hogy egyes szakmákban oltási kötelezettség bevezetésén gondolkodnak. Vannak olyan területek, ahol amelyeken a munkavégzés az önmagunkon való felelősségen is túlmutat. Ezért azt meg kell vizsgálni, hogy indokolt-e bizonyos helyeken kötelezővé tenni, vagy a munkavégzés feltételévé tenni az oltást. Franciaországban például szeptembertől nem kapnak fizetést, és nem dolgozhatnak azok az egészségügyisek, akik nem oltatták be magukat. Ehhez hasonló oltási kötelezettséget vezetnek be Görögországban is. Sós Adrianna szerint itthon nem lesz nagy ellenállás a kötelező oltással szemben, hiszen az egészségügyi dolgozók 96%-a már be van oltva. Na, valljanak színt, mert ugye a két városvezető az munkáltató is egyben, meg hát van egy ügyvédünk is, szóval hogy mit gondolnak erről az ötletről? Hát én azt gondolom, hogy jó lenne, hogyha a kormányzat végre végig gondoltan és nagyon felelősen kommunikálna. Hát az nem megy, hogy minden napra előhúznak valami nyuszit a kalapból. Egyik nap ezt mondják, másik nap azt mondják, harmadik nap azt mondják, és egyébként ez a bizonyos oltási hajlandóság, amiről ugye mindannyian tudjuk, hogy megtorpan, ez pont ennek a következménye, hogy össze-vissza kommunikálnak. Igen, de a világ nem ismeri még ezt a vírust, tehát most tanulja mindenki. Ez így van, de azért van néhány olyan tény, amit egy felelős kormány, ha tud, már pedig nyilván tud, mert azért nekik is elmondják a szakemberek, nem csak az ellenzéki politikusoknak, akkor ebből lehetne egy egységes és végiggondolt kommunikációt a lakosság felé. De nem kerülöm meg a kérdést. Én azt gondolom, hogy elképzelhető, hogy van olyan munkakör, de én azt látom, hogy mind az egészségügyi dolgozók tekintetében, mint például nálunk a szociális, az idős otthoni ellátásban dolgozóknál nagyon-nagyon magas már most az átoltottság. Tehát azok az emberek, akik az egészségügyben dolgoznak, vagy idős otthonokban dolgoznak, azok pontosan értik azt a felelősséget, amivel ők tartoznak azokért, akikkel együtt dolgoznak, ápolják őket, vagy gondozzák őket. Én úgy tudom. Elsősorban a Krisztától a jogi aspektusok érdekelnének. Ugye az Alkotmánybíróság ma befogadta azt a panaszt, amit ugye amiatt tettek, hogy ez most az oltási igazolványról van szó, hogy aki a kockázatok miatt nem vette fel az oltást, azt nem érheti hátrány, mondják ők. Igen, itt ugye az nagyon nagy különbséget jelent, hogy valaki valamiféle meggyőződésből, vagy esetleg pontosan azért nem oltatja be magát, mert egészségügyi kockázatai vannak, amik megakadályozzák az oltásban. Nagy valószínűség szerint viszont elképzelhető, hogy akik olyan jellegű munkakörben dolgoznak, ami mások ellátásával jár, ott mondjuk akár foglalkozás egészségügyi kizáró ok is lehet olyan betegség, ami az oltásnak az akadályát képezi. Na de most Azt gondolom, hogy lehet ezt egyébként rugalmasan kezelni. Nem vette fel az oltást, az mostantól kezdve a munkáját is elveszi. Nem. Tehát én pont azt mondom, hogy azt feltételezem, hogyha valakinek olyan egészségügyi panasza van, ami az oltást megakadályozza, vagy valamiféle kontraindikációt jelent, akkor az feltehetően nem is láthat el olyan munkakört, amihez megfelelő egészségügyi állapot szükséges. Tehát foglalkozás egészségügyi vizsgálatban egy ilyen kiderül, és feltehetően, hogyha valaki ilyen okból nem tud oltást felvenni, akkor én azt gondolom, hogy egyébként őt mindenképpen megilleti a jogvédelem. Én egyébként úgy tudom, hogy Olaszországban is kötelező már régóta az egészségügyi dolgozóknak az oltása. Nem véletlenül ugye az első hullámot ők szenvedték meg a legjobban, tehát nyilvánvalóan látják ennek a hasznát. Én azt tartanám nagyon fontosnak, hogyha a kormányzat a 12-15 évesek oltásával kapcsolatos kampányt indítaná el,
az egyik gyerekem az kedden vette fel a második oltást, és gyakorlatilag lézengenek. Tehát, hogy egész egyszerűen alig vannak, akik oltást kérnek. Olyan kicsi az érdeklődés. Polgármester úr? Hát engem se háborít föl, hogy ugyanúgy, ahogy az egészségügyi dolgozóknak egy csomó más, például oltás is kell ahhoz, hogy dolgozhassanak, éppenséggel a Covid oltás is lehet, tehát nyilván a franciák is ezért döntöttek emellett. Én egy másik aspektust emelnék ki, itt ugye a hírben, a hosszabb hírben az is szerepelt, hogy harmadik oltást javasolnak, 60 év felettieknek, lehetleg másik vakcinával. Ez egy csendes beismerése annak, hogy a hatalmas lopással megvásárolt Sinopharm vakcinák a lakosság egy jó részében 60 év feletti kor esetén nem voltak elég hatékonyak, és anélkül, hogy nagy dobra verné a kormány, de mégiscsak orvosolni akarja ezt a problémát, azáltal, hogy ha egy másik vakcinával oltják őket, akkor a szinofarmosok most kapnak majd egy olyan vakcinát, ami a 60 év felettieknél is működni fog. Úgyhogy én ezt emelném ki, és ennek viszont nagyon örülök, mert egy óriási probléma volt, hogy nem elég, hogy kétszeres áron vettük, mint például a Szenegál, hanem hogy 60 év felett ez nem hatékony ez a vakcina, a kínaiak is Pfizert adtak 60 év fölött, nem is tesztelték. Azt a kormány sem mondta, hogy ez a legjobb vakcina, de azért az, hogy a döntő többségben mégiscsak hatásos. Ez nem jelent felmentvény? Tehát egy olyan helyzetben, amikor tényleg egyfajta roham volt a vakcinákért, hát akkor vettünk valamit, az más kérdés, hogy a legdrágábban. De hogy mégis hozzájutottunk valamihez, ami mondjuk legalább az időseknek is a kétharmadát mondjuk. Nem ez a probléma, bocsánat, polgármester, nem ez a probléma. A probléma az, hogy maga a kínai gyártó sem ajánlotta 60 év felett a Sinopharm oltást. Ez a nagy probléma. És ezt pontosan tudta a magyar kormány, és egyebekben meg úgy van, ahogy Péter mondja, nagyon drágán, nyilván nagy rohammal, de ha ezt ők tudják, hogy a 60 év felettiek nem kaphatják, akkor egészen egyszerűen felháborító, hogy mégis nekik adták döntő többségükbe, és ugye a fővárosi önkormányzat egy ingyenes tesztelést végez most ezekben a napokban, és az első eredmények arról szólnak, hogy a 60 év felettieknél, aki Sinopharmot kapott, annak majdnem a 24%-a nem rendelkezik védettséggel. A nap kérdését szeretném megmutatni önöknek, erre kérdeztünk rá, úgy hangzik Gulyás Gergely szerint, bizonyos szektorokban, például az egészségügyben kötelező lehet a koronavírus elleni oltás. Ön egyetérte ezzel, 59% az igenek aránya, 41% nem, azért ez nem meggyőző többség, 59-41. Fővárosi színházak, például ugye színész hangosan kiabál a színpad szélén, első sor tömve van, el tudja képzelni, hogy mondjuk a színészeknek kötelezővé tegyék az oltást? Én azt gondolom, hogy ezt nagyon pontosan meg kell nézni jogilag, és nyilvánvalóan vannak olyan szakmák, ugye már itt néhányról most beszéltünk, amikor a munkáltató ezt előírhatja. Nem gondolom egyébként, hogy a színház és a színészi szakma az egy ilyen lehet, de ezt nagyon pontosan végig kell nézni, hogy mik azok a foglalkozások, ahol folyamatosan, nagyon sok emberrel személyes kontaktusba, személyes kapcsolatba, fizikailag kapcsolatba kerülnek. Úgyhogy azt javaslom itt mindannyiunknak, vagy legalábbis a fővárosi önkormányzat, nyilván meg fogjuk várni, hogy holnap a miniszterelnök a szokásos reggeli expozéjában mit jelent be, és majd utána fogunk annak megfelelően döntéseket hozni. Ami számomra nagyon fontos lenne, ahogy az elején is mondtam, végre tisztességesen, korrekten beszéljenek az emberekkel. Nem tartana itt ma Magyarország az oltással, tehát magyarul nem vesztettük volna el azt az előnyt, ami kétségtelenül a tavaszi vagy a télvégi hónapokban megvolt, ha normálisan és folyamatosan tisztességesen beszélnének az emberekkel. Mindannyian be vagyunk oltva, ugye? Miért bánunk akkor ennyire óvatosan ezzel a kérdéssel? Tehát megkaptunk egy csomó kötelező védőoltást gyerekkorunkba. Mi lenne, hogyha ahhoz hozzácsapnának még egyet? Jött egy új nyavaja a világban, van ellene védekezés? Mindenkinek legyen kötelező a Covid védőoltás. Meg kell vizsgálni, körbe kell nézni. Szóval, hogy ez... Politikusok azért nagyon óvatosak ezzel, mert még mindig egy igen jelentős része a lakosságnak ellenáll. Tehát nagyon sok ember van, aki háborog a kötelező oltás ellen, bármilyen oltás ellen, és a többi. Én azt gondolom, hogy valóban az állam felelőssége az, hogy korrekt, felvilágosító munkával és olyan beszerzéssel, olyan vakcinát szerezzen be, amiben valóban mindenki megbízhat. De ettől független természetesen, ami a világ tudományos közvéleménye szerint a lehető legjobb megoldás Magyarországon is, a világban is, amellett ki kell állni. A lakosság egy része valószínűleg szívesen menne 170-nel az autópályán, és nem állna meg a zebránál. Csak hát nem így működik a világ.
Azért a hagyományos magyar válaszokat is láthattuk már ezekben az esetekben. Éppen talán a héten vagy múlt héten volt hír az a két egészségügyi vagy három egészségügyi dolgozó, akik ráadásul az elektronikus egészségügyi szolgáltatási térbe is regisztráltak körülbelül 2000 oltást, amit valójában nem adtak be, és ugye így bocsátottak ki a regisztráció alapján védettségi kártyákat. Egész egyszerűen én azt gondolom, hogy a felvilágosítás, a volt kevés az oltások mögött, és valóban az a tiszta kommunikáció, amit említettél, hogy egész egyszerűen felnőttnek nézni a lakosságot, nem emojikkal elmagyarázni dolgokat, vagy elbábozni, hanem elmondani, hogy ez miért fontos, megértetni azt, hogy mondjuk lehet, hogy fiatalként nem pont az a személy kerül veszélybe, aki nem vesz fel egy oltást, hanem a szomszéd néni fog ebbe belehalni. Tehát illetve azt hiszem nagyon fontosat mondott Krisztina, mégpedig az, hogy nincs egyfajta bizalom már a kormányzattal szemben, legalábbis én nekem egyáltalán nincs bizalmam, de nagyon sok embernek szerintem az országban, mert ahogy ezt az egész járványhelyzetet kezelték, kezdve attól, hogy a saját céljaikra, a politikai haszonszerzés, meg az anyagi haszonszerzésre fordították ezt a tényleg tragikus helyzetet, nincs az emberekben bizalom. Ha az első alkalommal, amit lehetett tudni erről az egész vírusról, meg a vírus kezeléséről kiálltak volna, és tisztességesen elmondták volna, akkor azt gondolom, hogy ma nem itt tartanánk. Sokkal nagyobb lenne az embereknek a bizalma, felvennék az oltást. De most tényleg gondoljunk bele, az az idős ember, aki szaladt és gyorsan oltatta magát, mert azt mondta neki a miniszterelnök, aki nem fogadja el azt az oltást, ami neki jár, az majd mehet a sor végére. És ma ezeknek az embereknek egy jó része, nagyon sok ilyen ember keres meg bennünket, keres meg engem, otthon ül a lakásába, van, aki azt mondja, hogy nem is nézeti meg, hogy ő védette vagy nem, mert az sokkal rosszabb tudni, hogy nem vagyok védett. Akik meg tudják, hogy nem védettek, otthon ülnek, és nem mennek a gyerekeik meg az unokáik közé. Polgármester úr? Igen, hát ennek a bizalmatlanságnak az egyik jele az, hogy már most plegykák vannak arról, hogy igenis lesz negyedik hullám, és azt úgy fogják időzíteni, hogy el lehessen törölni, vagy meg lehessen akadályozni mondjuk az ellenzéki előválasztást. Tehát amikor ilyen plegykák széles körben terjednek, azt gondolom, hogy ez pont ennek a bizalmatlanságnak a jele. Ezt tényleg el tudja képzelni? Tehát összeesküvés elméletnek ez jól hangzik, de hogy 2021-ben Magyarországon ez megtörténhet, hogy a kormányzat kreál egy negyedik hullámot csak azért, hogy az ellenzéki előválasztást el lehetetlenül. Kreálni kell, azt majd meglátjuk, de azt, hogy a politikai célokra használja a járványt, a Fideszt, és annak megfelelően tilt, vagy tesz kötelezővé dolgokat, hogy neki mi a politikai érdeke, azt már sokszor bebizonyították, 10 000 foci meccsektől kezdve, tehát én azt gondolom, hogy ennek ilyen értelemben van alapja, a Fidesz részéről van alapja annak, hogyha valaki nem bízik abban, hogy szakmai alapon hozzák a döntéseket, szakmai alapon vásárolják meg az egyes, mondjuk lélegeztetőgépet, vagy vakcinákat. Persze. Az unió vezetése közleményben hazudtolta meg Orbán Viktort, elindult a kötelezettségszegési eljárás a homofóbnak minősített pedofil törvény ügyében. Ezzel folytatjuk. Két című mesekönyvet mutatják be. A kötetben szivárvány családok is szerepelnek. A könyvkiadóját a magyar hatóságok arra kötelezték még januárban, hogy a borítón tüntessék fel, hogy a hagyományos nemi szerepektől eltérő viselkedést mutatnak meg benne. Az Európai Bizottság ezért, valamint a nemzetközileg is hevesen bírált pedofil és melegellenes törvény miatt indított kötelezettségszegési eljárást Magyarország ellen. A gyermekvédelmi törvény. Gulyás Gergely a Kormányinfón erre azt mondta, hogy számítottak erre. Nem vagyunk hajlandóak változtatni azon, hogy a szexuális felvilágosítás a szülők feladata, az óvodákban és az iskolákban, amikor azt kérik tőlünk, vagy azt követeli Brüsszel, hogy biztosítsuk az egyenlőséget a szexuális felvilágosításban, ez brüsszeli nyelven azt jelenti, hogy engedjünk be LMBTQ aktivistákat az iskolákba és az óvodákba. Latman Tamás nemzetközi jogász arra hívta fel a figyelmet, hogy a kötelezettségszegési eljárás egy több lépcsős procedúra, amely akár másfél-két évet is igénybe vehet, és amelynek a végén akár pénzbírságra is kötelezhetik hazánkat. A szakember szerint bár a kormány nem szokott dicsekedni vele, de lényegében az összes ilyen eljárásban meghátrált. Latman Tamás azt mondta, hogy most is ez fog történni. Elmondom, nagyon leegyszerűsítve a képletet. Tehát a kormány elmondja, hogy Brüsszel migránsokat akar behozni az országba, meg melegjogi aktivistákat az óvodákba. Önök meg azt mondják, hogy ebből egy szó sem igaz. De a félelemgerjesztés az mindig ütősebb, mint a szép szó. Hogy nem kellene a taktikát változtatni, ez a kérdés. De nagyon is, hogy kellene.
Először is ezt a törvényt nyugodtan hívhatjuk Szájer törvénynek. Ugyanis, hogyha az lenne, amit a Fidesz mond, kaleta törvény lenne, akkor valószínűleg a pedofil szó szerepelne ebbe a törvényben, az nem szerepel. A homoszexuális szó az viszont többször is. Tehát én azt gondolom, hogy ez eleve, vagy például az az ingyenes fideszes propagandalap, amit minden héten beszórnak, például a Vásárhely postaládáiba is, azon szivárványos zászlókkal illusztrálják, és éppen Kocsis úrral, Kocsis Mátéval ennek a törvénynek a kétoldalas kitárgyalását. Én azt gondolom, hogy egyértelműen melegekre utalnak, és nem a pedofilokra. A pedofilok ugyanis teljesen független, és a szexuális, az lehet heteroszexuális, meg lehet homoszexuális is egy pedofil. Vagy például akkor, amikor erőszaktevőket Amerikára hivatkoznak, a szexuális, hát sex offendersnek hívják ott, igen, tehát a szexuális bűncselekmények elkövetőinél. Ott nem tesztek különbséget, hogyha valaki nőket erőszakol meg, az is szexuális bűnelkövető, és azt is nyilván tartják. Tehát itt annyira arra hegyezték ki, mondom, hogy Szájerről szól ez a törvény. Ez kizárólag Szájerről szól. És igenis, ezt a felvilágosítást meg kell tenni. Krisztina hevesen bólogatott. Na, ne, nem, egyébként nem bólog, vagy illetve hát pont a szexuális bűnelkövetők nyilvántartásával kapcsolatban, hogy gyakorlatilag ilyen megkülönböztetés itt Magyarországon nincs. Tehát azokat az elkövetőket, akik mondjuk nőket támadnak meg, azokat nem akarják valamilyen módon nyilvántartásba venni, és nem fogják őket eltiltani olyan helyek látogatásától, amiket nők látogatnak. Alapvetően én azt gondolom, hogy az első pillanattól kezdve ez volt az érzésem, hogy ez egy olyan elterelő hadművelet volt, ami egy picit félrement. Pedig fiatal anyukaként a gyerekeinek a megvédéséről van szó. Miért nem megnyugtató, hogy a kormány tesz valamit azért, hogy azért, mert ne menjenek szakállas bácsik az óvodákba, iskolákba? Na igen, vagy drag queenek. Most ezt az összes nyugdíjas ezt tolja a Facebookon, hogy majd drag queenek fognak bemenni. Nem tudom, a drag queen szó egyált, vagy kifejezés hogyan jutott el egyébként ilyen szegmensekbe, de érdekes. Soros ki, hogy ott se tudtuk az előtt, hogy kicsoda. Azon viszont például aggódnék, hogyha mondjuk az én gyerekeim akár az én gyerekeimnek más szexuális beállítottsága lenne, vagy mondjuk nem feltétlenül ciszek lennének, és gyakorlatilag azzal szembesülnének, hogy nem tudnának kitől segítséget kérni. Ugye gyakorlatilag pont a szexualitás az a téma, amiben a gyerekek nem feltétlenül a szüleiktől fognak segítséget kérni. Egészen egyszerű generációs, meg hogy mondjam, ilyen szocializációs okoknál fogva, és nagyon szomorú cikkeket lehet olvasni az interneten arról, hogy hogyan lesznek kamasz gyerekek öngyilkosok, akik mondjuk pont a szexuális irányultságuk miatt szenvednek atrocitásokat. Nagyon sok ilyen történet van. Érdekes módon ez a gyermekvédelmi törvény, most már kínosan ügyelnek rá, hogy sem a pedofil törvény, sem az LMBTQ törvény, hanem most gyermekvédelmi törvényként emlegetik ezt a jogszabályt. Szóval ez a törvény, ez pont mondjuk azokat a gyerekeket teljesen figyelmen kívül hagyja, akár azt a több százezer gyereket, aki mondjuk a saját szexuális identitásával nincsen tisztában. Tulajdonképpen most Krista is azt mondta el, hogy ez a törvény nem arról szól, aminek el van nevezve, de hogy ezen nem nagyon tudunk túllépni. Nem jönnek migránsok, senki nem akar drag queeneket bevinni az óvodákba, de hát szemmel láthatóan kevés. Én azt gondolom, hogy ez a társadalom az elmúlt 20-22 évben, vagy lehet, hogy most túl nagy időtávot adtam meg, de ennyi idő alatt én azt gondolom, hogy sokkal nyitottabb és toleránsabb társadalom lett, tehát ma már nem ugyanazt jelentik ezek a szavak, homoszexualitás, LMBTQ, stb., mint ezelőtt x évvel. És ebbe a nagyon természetes, nagyon szerintem pozitív folyamatba egy ilyen, nem is tudom, egy ilyen csapóval beleavatkozott a Fidesz. Az különösen gyomorforgató, hogy ezt gyermekvédelmi törvénynek hívják, tehát azt gondolom, ez pontosan nem arról szól, hanem úgy, ahogy Krista elmondta, itt nagyon-nagyon sok gyerek lesz annak kitéve, hogy a szexuális fejlődése, vagy egyáltalán erre való ráébredése egy gellert kap, vagy egyszerűen nem tud majd tényleg kihez fordulni, hogyha neki ilyen kérdései lennének. Szóval ez megint, és abban egyetértek Andrással, hogy semmi másról nem szól, mint hogy megint kellett kreálni valamilyen ellenségképet. Nagyon nehéz ez ellen fellépni, mint ahogy a migránshozás ellen, meg sorosozás ellen is nehéz volt. Én abba bízom, hogy azért ez egy egészségesebb társadalom, és azért elég sok embert érint, sokunknak van olyan ismerőse, aki mondjuk másképp viszonyul ehhez a dologhoz. Tehát én abba bízom, hogy ők most úgy, ahogy Krista mondta, ez talán félrement, és nem igazán oda céloztak, ahova kellett volna ezzel. Annak meg kifejezetten örülök, hogyha az Európai Unió végre a sarkára áll ezekben az ügyekben.
Bárándi Péter korábbi igazságügyi miniszter elköltözik Magyarországról, ha a mondat folytatása majd a rövid reklámszünet után néhány perc és jövünk vissza. Már is megyünk tovább, a stúdióban Gyénémet Erzsébet, Vauer Krisztina és Márki-Zay Péter, és a következő témánk a napmondata. A napmondata Bárándi Péter korábbi igazságügyi minisztertől származik, és már is mutatjuk, és én fel is olvasom. Nem lehet hülyeségeket beszélni, hogy másnap ilyen vagy olyan helységhez kötött perek lesznek, és lecsuknak embereket. Ha ez így lesz, akkor én valószínűleg máshol keresek otthont, és nem ebben az országban. Mondta tehát Bárándi Péter, ügyvéd, korábbi igazságügyi miniszter. Ugye alatt, hanem a Momentum felcsúti perére gondolhatott a miniszter úr. Soha nem jött össze az elszámoltatás, tehát sem Keller Lászlónak, sem Budai Gyulának érdemes ezzel kampányolni? Érdemes-e bedobni azt, hogy ha majd mi leszünk hatalma, akkor tiszta vizet öntünk a pohárba is? Annyiból érintetten érzem magam, hogy ezt a mondatot mellettem ülve, illetve állva mondta el miniszter úr, a másik oldalán pedig Keller László ült. Igen. Tehát ezen a tegnapi rendezvényünkön hangzott ez el. Annyit pontosítanék azért, hogy miniszter úr nagy híve az elszámoltatásnak. Tehát ez a mondat ez kicsit félreérthetővé teszi, de ő azt mondja, hogy ezt csak tiszta szakmai alapon, jogi alapon alkotmányos lehet alapon lehet tenni. És hogy hamis illúziókat ne keltsünk senkiben, hiszen nem egy nap és nem két napról beszélünk, tehát itt nem lehet háromnapos és nem tudom milyen határidőket adni, ebben biztosan erre a kérdésre utalt, de például éppen amikor a testületi döntéssel hozott lopásokról beszélt, akkor azt mondta, hogy igen, és ott is van felelősség. Tehát, hogy még ott is komoly jogilag megfogható felelősség van, ahol nagyon sokan azt gondolják, hogy nincs. És amiért érdemes erről beszélni, az az, hogy most valóban végre egyszer ne legyünk következmények nélküli ország. Hogyha nem lesz elszámoltatás, akkor semmi esélye nincs egy rendszerváltásnak, hiszen a Fidesznek a kezében marad minden. Vagyon, média, reklámfelületek, és a többi, és akkor két éven belül visszajönnek. Ezt mindenki tudja. Ha nincs elszámoltatás, akkor még egy ellenzéki győzelem esetén is a tolvajok kettő év múlva visszajönnek. Leválthatatlan állami vezetők vannak, például az ügyészség élén. Ugyanúgy fogják hívni az ügyészt 2022-ben és 23-ban is, legalábbis tudomásunk szerint, mint ma. És hát minden törvényeknek megfelelően történt, ugye a kétharmaddal a jogszabályokat változtatták meg. Tehát azt nem lehet mondani, hogy törvénytelen közbeszerzések történtek, vagy akár az állami egyetemek közalapítványokba szervezése az törvénytelenül történt. Olyan a jogi környezet, hogy meg lehetett csinálni. Hadd idézzem Dobrev Klárát, a DK miniszterelnök jelöltjét, lesz elszámoltatás, úgy, ahogy Bárándi Péter volt igazságügyminiszter úr, és nyilván Márki-Zay Péter is gondolja meg, ahogy mi is gondoljuk, törvényesen. Azzal már picit vitatkoznék, hogy a legfőbb ügyészt azt majd tényleg Polt Péternek fogják-e hívni 2022-es kormányváltás után. Nyilván most nem mondjuk el nyilvános élőadásban azt, hogy milyen megoldásokon dolgozik az ellenzék. Hát az egyik, hogy kétharmaduk lesz. A hat ellenzéki párt, tehát erre is azért vannak megoldások. Egy biztos, és ebben egyetértek Péterrel, nincs olyan, hogy 2022 után ez a rengeteg lopás, ez a rengeteg gazság, gonoszság, korrupció, ez mind következmény nélkül legyen. Nincs ilyen. Valamilyen formában ezt meg fogja oldani egy következő demokratikus kormány. Azért van annak egy kis párvenű bája, hogy ugye volt igazságügyminiszterként mondta ezt el, amikor az elszámoltatási, egykori elszámoltatási kormány biztos pedig arról beszélt, hogy annó kormányon hogyan akadályoztak egyébként a munkáját. Én azt gondolom, hogy a társadalomban borzasztó igény van arra, hogy valóban történjen meg az elszámoltatása azoknak az embereknek, akik az elmúlt, hát most már 11 évben ilyen felelőtlenül kezelték az állami vagyont, és ilyen felelőtlenül bántak embercsoportokkal is, hiszen pontosan ami az előző téma volt itt gyakorlatilag, a saját polgártársainknak az ellenségként történő kijelölése zajlik. De feltételezem, hogy itt arra gondolt ügyvédként a kolléga úr,
hogy valóban a jogszabályoknak megfelelően, és nem össze-vissza sörétes puskával lőni, hanem gyakorlatilag egy ügyön keresztül, és a jelenleg is meglévő jogszabályokat figyelembe véve, nagy valószínűség szerint rengeteg olyan ügy van, ami egyébként büntető eljárásként megállja a helyét, és felelősségre vonást eredményez. Igen, csak egy jogállamban a bírós, ne politikusok ítélkeznek. Nem politikusok ítélkeznek, pont ez a lényeg, pont ezt mondta szerintem az ügyvéd úr, hogy gyakorlatilag az ügyészségre kell hagyni ennek a felgöngyölítését. Az ügyészségben nekem meggyőződésem, hogy nagyon-nagyon tisztességes emberek ülnek, akik alig várják, hogy ne politikai utasításoknak kelljen eleget tenniük, és azt gondolom, hogy egy kormányváltás esetén a következő kormánynak pontosan az a dolga, hogy kivonja magát ezekből a helyzetekből. És hozzáteszem, hogy szerintem a Momentum üzenete egy választónak nagyon vonzó lehet első látásra, de nagyon hamar csúnya kiábránduláshoz vezethet, hogyha az állampolgár azt tapasztalja, hogy egyébként a választást követő harmadik napon még nem látja a bilincsbe verve elvinni a korábbi vezetőket, de ez nem is lehet egy jogállamban. Ezzel maximálisan egyetértek. Nincs most itt Momentumos, de főpolgármester helyettes asszony idézte Dobrev Klárát, aki tulajdonképpen ugyanerről beszélt. Tessék mondani, nem lehet, hogy ez az ellenzéknek a pedofil törvénye? Tehát tulajdonképpen arról szól, hogy hergelni a saját tábort. Mert nyilván a fideszes szavazó nem vár elszámoltatást, az ellenzéki igen. De nem biztos, hogy keresztül vihető. Nem mondom ki az első mondatomat, ami az összehasonlításra úgy jött volna. Két dolgot akartam ahhoz mondani, ami eddig elhangzott. Egyet Krisztinának, hogy én abban teljesen biztos vagyok, és ketten itt is ülünk ezek közül a list, vagy a előválasztáson elinduló ellenzéki jelöltek közül, hogy mind a hat ellenzéki párt, és minden egyes ellenzéki miniszterelnök jelölt komolyan gondolja azt, hogy itt törvényes, nem a politika által vezérelt elszámoltatás lesz. És nem hergeljük a mi választóinkat, én magam föl vagyok háborodva és föl vagyok horgadva. Az elmúlt, most számolnom kell, 5 meg másfél, akkor az 6,5 évben, ugye még ellenzéki fővárosi képviselőként, de már most, amióta mi vezetjük a várost, azóta is nagyon sok feljelentést tettem, személyesen tettünk, és ezeket néhány hét, vagy akár néhány hónap után a rendőrség mind visszadobta, nincs itt semmi, nem történt semmi, tessék szépen tovább haladni. És biztos vagyok benne, hogy ezek az ügyek, egyet mondok, csak a 3-as metró jármű beszerzése, ezek az ügyek egy olyan rendőrség által és egy olyan ügyészség által, aminek nem a fideszes politika mondja meg, vagy mármilyen más politika, hogy na akkor ebben az ügyben lehet vizsgálódni, vagy nem lehet vizsgálódni, találtak volna olyan dolgot, ami találkozik az embereknek az igazságérzetével is, meg egyébként törvényesen az igazságszolgáltatás keretein belül meg lehetne találni a felelősöket. Na ezt fogjuk megcsinálni. Ha már a 3-as metró, akkor nyilván 4-es metrót is meg lehet említeni. Én azt szeretném hangsúlyozni, hogy az a különbség, hogy 2022-ben nem lehet politikai alapú elszámoltatás, az azt jelenti, hogy csak normatív, politika független, jogi alapú elszámoltatás lehet, ami ezáltal mindenféle korrupciót föltár. Nem csak a fideszes korrupciót, az ellenzéki korrupciót is. És ez egy nagyon fontos különbség. Ha valaki jogállamot akar, akkor azt nem politikai alapon fogja tenni. A jogállamban ugyanis a bűn az bűn, nincsen neki színe. Úgyhogy valóban 2002-ben is, 2010-ben is politikai termék volt az elszámoltatás. Most azért kell sokat beszélni róla, nem a hergelés miatt, mert az emberek egyébként rendkívüli módon fel vannak hergelve. Annyi lopást látnak, és annyira fölháborító, amikor az életükről szól. A vakcináról vagy a lélegeztetőgépről beszélünk, az az emberek életéről szól. Ez nem egy egyszerű lopás. Ahogy annak idején barátom mondta, ez rablógyilkosság. Tehát itt azért az életről van szó. Tehát ők föl vannak hergelve, ahhoz nem kell semmiféle hergelés. Mi pont fordítva, azt gondolom, hogy nekünk az a fontos, hogy ne csak beszéljünk róla, hanem ez egy valóban korrekt, valóban tisztességes és politikamentes jogállamnak a helyreállítás legyen Magyarországon. Erről beszélt ezen a tegnapi fórumon, hogy aki nem a saját, nem szó szerint, de lényegét tekintve nem a saját házatáján kezdi először a korrupció elleni küzdelmet, hanem a Fideszre néz, az ne beszéljen róla. Nem hívták fel emiatt, hogy éket ver az ellenzéki együttműködésben? Nem húzta ki a gyufát? Néha szoktak, de hál' Istennek vagyok olyan jó viszonyban az ellenzéki politikusokkal minden pártban, hogy ők azt nekem kénytelenek megbocsájtani, hogyha minden pártban meglévő tisztességes emberek mellett, akiket én rendkívüli módon támogatok bármikor önzetlenül, minden pártban meglévő hibákat is kiszoktam mutatni, hiszen a pártok megtisztulása esetén van csak esélye arra, hogy ez a hat párt le tudja győzni a Fideszt.
Na, az utolsó 5 percet azt szálljuk az utolsó témára. A nap száma következik, a nap száma 69%. Már is érteni fogják, hogy ez miről szól. A megkérdezettek, vagy a magyarok 69%-a az Euróbarométer mérése szerint szeretne eurót. A Magyar Nemzeti Bank viszont nem támogatja. Matolcsy György úgy látszik abban a 31%-ban van, aki viszont nem szeretne Magyarországon eurót. 358 forint most éppen az euró forint keresztárfolyam, csak így a jegyzőkönyv kedvéért. Nem rajtunk múlik. Tehát azt ilyenkor el szoktuk felejteni, hogy az euró bevezetésnek vannak kritériumai. Például áramháztartási hirány mértékkel, például az infláció. Tehát, hogy nem hamis ígérete azt mondani, hogy és hogyha kormányra kerülünk, akkor jön az euró. Mert hogy ez nem csak ezen múlik, hogy mi szeretnénk-e vagy sem. Természetesen. Én azt gondolom, hogy most sokkal rosszabb helyzetből startolunk, mert ugye az államháztartás hiánya, meg egyéb minden infláció is eléggé elszaladt, illetve hát nő. Én azt hiszem, hogy a következő demokratikus koalíciós kormánynak az a dolga, hogy megteremtse azokat a feltételeket gazdaságilag, monetáris politikában, hogy az euró bevezetése az közel kerüljön. Az is teljesen egyértelmű, és erre is vannak ugye példák, hogy azok az országok, amelyek akár velünk együtt csatlakoztak, vagy akár hamarabb döntöttek az euró bevezetéséről, azok gazdaságilag ma jóval előrébb tartanak, mint Magyarország. Nyilván van, vagy lehetséges egyfajta félelem, hogy akkor, amikor az átváltás megtörténik, vagy az átállás megtörténik, akkor az hogy érinti a kis embereket, elsősorban nyugdíjasokat, vagy minimálbér környékén, tehát kisebb keresetűeket, de én azt gondolom, hogy ezt egy nagyon tisztességes és normális belföldi pénzügypolitikával, illetve olyan törvényekkel rendelkezések, hogy ezek az emberek se járjanak rosszul, ezt annak a kormánynak meg kell tennie, aki majd az euró bevezetéséről dönt. Én is nagyon szeretném, hogy minél hamarabb legyen euró. Igen, hát azt azért megint csak hozzá lehet tenni, hogy teljesen egyetértünk, és az, amit Erzsébet hangsúlyozott, az egy nagyon fontos részlet, hogy gyakorlatilag felelős pénzügypolitika kell. Akik ma az euró ellen érvelnek, azok azzal szoktak jönni, hogy a görög példa az egy intő, óvatosságra intő példa. Én azt is hozzátenném, hogy például annak idején 2002-es kormányváltásnál a Fidesz még azzal kampányolt, hogy be fogja vezetni az eurót, ha jól emlékszem 2008-ra ígérte, vagy 6-ra vagy 8-ra, de akkor nem voltak meg a feltételei, és utána a következő szocialista kormány alatt ezek a feltételek a részben a válság, részben meg a költségvetési fegyelem hiánya miatt elúsztak. A Fidesz érdekes módon 2010 után megteremtette a feltételeit. A Fidesz gyakorlatilag minden kritériumot, vagy majdnem minden kritériumot el tudott érni, és jó úton volt még az államadóság esetében is, hogy közelítsen ehhez a 60%-hoz. A politikai szándék viszont hiányzott. Ekkor már azt találták ki, hogy nekik nem jó. És érdekes módon még egyszer, ők nem a gazdálkodási fegyelem hiánya miatt, hiszen ezt ők bemutatták, hogy meg tudják csinálni, ekkor már az volt a fontos, hogy hogyan lehet 200 milliárdot lopni. Ugyanis a forint leértékelésekből az MNB-ben óriási haszon keletkezett, amit a Matolcsy család között el lehetett osztani. Különböző rokonoknak az egyetemtől a mindenféle egyéb projektjei, épületek fölvásárlása és a többi. Hát hogyha nem ha euró lett volna, akkor ezt a 200 milliárdot nem lehetett volna ellopni. És most már Matolcsy fia is magánrepülőt használ. Hát ezt se felejtjük. Mondjuk ettől függetlenül ugye nagyon sok közgazdász azon az állásponton van, hogy a gazdasági fejlődésnek gátja lehet az euró, és egyébként vannak is olyan tanulmányok, amik azt mutatják, hogy 2019-es tanulmány, hogy gyakorlatilag Németországon kívül egyetlen országnak a gazdasági fejlődését sem gyorsítja az euró. Ugyanakkor azért elgondolkodásra ad okot, hogy Horvátország feltehetően 2 éven belül bevezeti az eurót. Szlovákia már bevezette egyébként. Szlovákiában például pont nem kifejezetten jó időpillanatban vezették be, tehát ők még most hozzánk képest is le vannak maradva a fejlődés, a gazdaság fejlődése tekintetében, pedig azért most így a térségben azért, ha nem is sereghajtók, de azért ugye a középmezőny alján vagyunk. Nyilvánvalóan ez megint egy olyan kérdés, amiről nagy társadalmi vitát kellene nyitni. Ugyanis ha most azt mondjuk, hogy átváltunk euróra, akkor gyakorlatilag mennyi a családi pótlék? Ja, hát igen. Mennyi a nyugdíj? Mennyi a tanárok fizetése? 350-400 euró? Mondjuk egy pedagógus fizetés? Szóval gyakorlatilag itt azért ugyanakkor az infláció ellen azért az hatalmas nagy segítség lenne, hiszen például az élelmiszeripar az szinte kizárólag euró alapon működik, tehát az, hogyha ugyanannyiért tudná levenni a
multi láncban a nyugdíjas a löncshúst a polcról, mint amennyiért egyébként Pozsonyban vagy Bécsben, azért az nyilván egy nagy segítség. Polgármester úr, bocsánat. Elnézést kérek. Tehát azt akartam mondani, hogy természetesen akkor, amikor nálunk azzal kampányolnak, hogy micsoda béremelkedés van, és micsoda fejlődés van, és mennyivel bővült a gazdaság, ezt valamiért mindig forintba szeretik kiszámolni. Hogyha átszámolnánk ezt euróba, akkor már közel se lenne akkor a gazdasági fejlődés, meg akkor nem lehetne kimutatni, hogy a bérek mennyivel nőnek, mert hogyha euróban fogalmazzuk meg, akkor a bérek már nagyon nem növekednek. Egyébként szeretnénk mi olyan gazdasági helyzetben lenni, mint Szlovákia. Mert Szlovákia csak az elmúlt időszakban, egyébként azt hiszem, hogy éppen a 2000 évek első felében, mármint az első 10 évében előzte meg Magyarországot Szlovákia, és azóta is stabilan előttünk van. Magyarországon az egyfőre jutó fogyasztás az egész Európai Unióban a második legalacsonyabb, és éppen elszaladt az infláció, és a következő időszakban valószínűleg rendkívüli módon el fog szállni. Az euró az igenis megvédeni a nyugdíjasokat és a dolgozó embereket ettől a veszélytől, a vállalkozásokról nem is beszélve. Egy mondatot csak Krisztinához, amikor arról beszéltem, hogy azoknak a társadalmi rétegeknek, csoportoknak valamilyen formában kompenzálni kell, na pont rájuk gondoltam. Tehát pont a pedagógusokra, pont a nyugdíjasokra, pont a minimálbéresekre, stb. Tehát én azt hiszem, hogy ezt nagyon körültekintően, de be kell vezetni előbb-utóbb. Ez a végszó mára. Köszönöm szépen a beszélgetést Wawer Krisztinának, G. Németh Erzsébetnek és Márki-Zay Péternek. Önöknek meg a figyelmet, most híradó, és aztán egyenes beszéd szokás szerint. Minden jót, viszontlátásra!